Fönt. Szeretnél róla beszélni? Segítenek időni azt az idiótát? Nem látok rá. Ne! Jöjjön be. Köszönjük szépen! De most ezt miért kellett, bazd? Mi a fasz van megint? De Dani, te annyira fogyatékos, hogy a szavak nincsenek, bazd meg! De tényleg ez retardált ez az ember, bazd meg! Ez olyan hülye, mint egy marék szar... Bazd meg, itt fog meg, de Dani, lőjön őket! Lövöm. Te is, tolja. Jó lesz. Csukd be. Ez nem jó, át kell jönni ez, így szar. Maga bassza el! Nagyon sokan vagy jöttél, bassz meg. Öten futnak végig az utcán, bazd meg. Jó, ütnek, bazd meg, gangbang van. Csali, meghaltam. Péter úr, könyvelj el, hogy én meghaltam. Ez nagyon durva, én futok el, próbálok el. Arra... Kinéztem az ablakon, és azt láttam, hogy egy csónak. Fasz! Az úr ugye behugyozik. Igen! A fasz. Ezt ha megérzed, hogy itt kelet-nyugatban van a fó, hatalmas. Jön mögöttünk egy autó, bazd meg. Felburultak, keci. Felburultak, meg minden, jön mögöttünk egy fully armored autó. Jó, megyek. Mi a fasz volt ez, mondom, hallom. De egyszerűen mindig följövök, aztán lőnek. Vagy akkor menjél előre, ezt látni akarom, hogy ez hogy van. Akkor meg az a baj, narancsárgával varrok, te ezt nekem nem fog szólni. Úristen. Csukd már be! Úristen, menjél föl a létrehoz, csukjad már be! Jó, menjél a létrára, menjen már, bazd meg! Dani, mész a létrán? Dani, lője már, bazd meg! Várja, nekem is meg kell állni. 5%-on vagyok. Látod a hátamon azt a Nimbus 2000-est? Ja, mi a faszom, kajak, Nimbus 2000-es kész. Jaj, és úristen, és jaj. Istenem, azt. Volt meg tudsz maradni? Történik. No, ez a pupák! Felrúgnak, bazd meg!